Köszöntöm a nézőket, és üdvözlöm a stúdióba dr. Molnár Ildikó címzetes főjegyzőt. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! És ugye hát most is az önkormányzati választásról fogunk beszélgetni. Hétfőn, ugye 16 órakor lejárt a nyilvántartásba vétel időpontja a jelölő szervezetek számára. Ez egy nagyon fontos időpont volt. Itt Szentendrén hány szervezetet, polgármesterjelöltet, képviselőjelöltet vettek nyilvántartásba? Valóban egy nagyon fontos határidő volt, és jogvesztő határidő volt a 8-án 16 órai határidő. Elég sokan hagyták az utolsó pillanatra az ajánlásaik visszahozását, hiszen ez azok számára volt határidő, akik elvitték az ajánlóíveket ajánlást gyűjteni. Le kellett adniuk az íveiket, másrészt ez volt a határidő arra is, hogy kérjék a nyilvántartásba vételüket. Nagyon sokan nem tartottak megfelelő időt arra, hogyha esetleg nem sikerült a szükséges számú ajánlást megszerezniük, legyen idejük az úgynevezett rágyűjtésre. Úgyhogy legnagyobb szomorúságára a bizottságnak a tegnap esti ülésén Szentendrén 4 darab elutasító határozatot is kellett hozni, hiszen itt már nem volt lehetőség és idő arra, hogy rágyűjtéses módszerrel még kiegészítsék az esetleg érvénytelen szavazataikat. De ez a dolognak a szomorú oldala, a pozitív oldala viszont, hogy Szentendrén 5 polgármester jelölt nyilvántartásba vétele megtörtént, és a nyilvántartásba vételek után a bizottság a jelöltek jelölő szervezetek képviselői előtt és aktív közreműködésükkel kisorsolta a szavazólapi sorrendjét mind a polgármester jelölteknek, mind az egyéni választókerületek, választókerületi képviselőjelöltjeinek, mind a nemzetiségek képviselőjelöltjeinek nemzetiségenként. Nemzetiségi jelöltek hányan vannak? 34-35 jelöltről beszélünk, attól függ, hogy beleértjük-e azt a képviselőjelöltet, akinek a nyilvántartásba vételét elutasította a bizottság, hiszen őt is kisorsolta a választási bizottság előtt a jelenlévő nemzetiségi képviselőjelöltek csapata, hiszen a jogszabály ezt írja elő, de amennyiben az elutasítás jogerőre emelkedik, természetesen ő a sorrendből kikerül, és szigorú sortartással a mögötte lévők, hogyha vannak, akkor előre lépnek, ha nincsenek mögötte, akkor annyival kevesebb jelölt fog szerepelni majd a szavazólapon. Az 5 polgármester jelölt nevét el tudjuk-e mondani, hogy ők kik pontosan? Természetesen el tudjuk mondani, és a sorrendet is el tudjuk mondani, bár tegnap este óta, este 10 óra óta körülbelül a honlapon is látható kifüggesztve is, de nem biztos, hogy mindenki tegnap este vagy éjjel még a honlapot megnézte. A sorsolás eredményeként Szentendrén a polgármesteri szavazólapon első helyen Fülöp Zsolt, a teszt jelöltje fog szerepelni, második helyen Miakics Gábor, MSZP jelöltje, harmadik helyen Versegi Nagy Miklós, Fidesz-KDNP jelöltje, negyedik helyen Holló István, a Jobbik polgármester jelöltje, és ötödik helyen dr. Filó András, független polgármester jelölt nevét fogják a szavazólapon a választópolgárok megtalálni. Mikorra készülhetnek el a szavazólapok így, hogy most már megvan a sorrend? Az általunk ismert ütemterv szerint a jövő hét elején, hétfőn, illetve hiba esetén kedden fogja a választási bizottság jóvá hagyni a szavazólapok adattartamát. Erről tájékoztattuk is a jelölő szervezetek képviselőit, hiszen a bizottság a legnagyobb nyitottság mellett próbálja most is ezt a döntést meghozni, és kérjük, hogy a jelölő szervezetek képviselői is lehetőség szerint ezen az ülésen legyenek jelen, és ők is tekintsék át a szavazólapokat, elkerülve azt, hogy esetleg a szavazólap adattartama fellebbezés tárgyává váljon. Én úgy gondolom, hogy legkésőbb 16-án meg kell hozni ezt a döntést, hiszen ha 15-én bármilyen hiba van a nyomdai mintában és az imprimálás folyamatába valamilyen javítást kell eszközölni, azt a döntést is 16-án meg kell hoznia a bizottságnak. Jövő hét közepére már biztosan a nyomdához kerülnek ezek a minták. Természetesen azt mi sem tudjuk, hogy a nyomda pontosan ezeket mikor és hogyan gyártja le. Tapasztalat szerint a választás hetében szokták leszállítani, hiszen utána ezt nagyon komoly biztonsági
őrzés mellett a rendőrség bevonásával, aki szintén felügyeli ezeknek az elzártságát és biztonságát kell őriznünk. Tehát mindenkinek az az érdeke, hogy minél kevesebb ideig legyen helyszínen a szavazólap, addig központi helyen őrzik, úgyhogy azt, hogy pontosan mikor készülnek el, ezt nem tudjuk mi sem. És a minta, a szavazólap minta megtekinthető lesz-e már valamikor a közeljövőben a választópolgárok számára, akár a szentendre.hu honlapon, vagy egyéb helyeken? Természetesen, mint ahogy mondtam, a Választási Bizottság hagyja ezt jóvá, tehát határozatot hoz róla, és a határozat elválaszthatatlan melléklete ilyenkor magának a szavazólapnak a mintája, amelyet pecséttel és aláírással ellátva készít el a bizottság. Ezeket mi a korábbi gyakorlatnak megfelelően a határozathoz csatolva fel fogjuk tenni a honlapunkra, és ott meg lehet tekinteni, illetve a polgármesteri hivatalnak az aulájában lévő hirdetőtáblán minden egyes bizottsági döntés, és minden olyan hasznos információ megtalálható a választópolgárok számára, akik nem interneten akarják ezt megnézni, hanem esetleg arra járnak és megtekinteni, ott természetesen ezt is meg fogják tudni majd tekinteni. És egy kicsit visszakanyarodnék még az aláírás gyűjtéshez. Ez rendben zajlott? Az idén történt valami bejelentés esetleg a helyi választási irodához, bizottsághoz? Vagy mik voltak azok voltak-e egyáltalán az aláírás gyűjtés során olyan szabálytalanságok, amiket önök észleltek, vagy bejelentést kaptak erről? Szerencsére azt tudom mondani, hogy munkanélkül hagyták a választási bizottságot a jelölő szervezetek jelöltek, mert semmilyen olyan bejelentés hozzánk nem érkezett, amely miatt el kellett volna járni a bizottságnak, vagy jelzést kaptunk volna bármilyen ilyen jellegű anomáliáról. Azt gondolom, hogy talán rutinosabbá váltak már a jelölő szervezetek is, a jelöltek is. Biztosan hozzájárult az is, hogy a választókerületekben nem túl magas számú ajánlást kellett gyűjteni, és gondolom, hogy ezt inkább az aktivistáinkon keresztül a szimpatizánsaik felkeresésével tették meg, mint hogy esetleg olyan közösségi terekben gyűjtöttek volna, ahol problémát okozott volna ez, és bejelentésre alkalmas esemény hozott volna maga után. És ugye hát, ahogy mondtuk már, hétfőn 4 órakor lezárult az aláírásgyűjtés lehetősége a jelölő szervezetek számára, és megtörtént ugye a sorsolás is, amit mondtunk a polgármester jelöltek, illetve a képviselő jelöltek esetében, de lesz még sorsolás, ha jól tudom, a mai napon, illetve holnap is. Ezek mik lesznek pontosan? Igen, ennek a hétnek az első időszaka a sorsolások jegyében telik. Tehát a hétfői sorsolás után a keddi napon a kompenzációs listák sorsolására kerül majd sor, hiszen a törvényi határidő szeptember 9-én 4 óra, amíg azok a jelölő szervezetek, amelyek legalább a választókerületek, vagy több mint a választókerületek felében jelöltet tudtak állítani, lehetőséget kaptak arra, hogy listát állítsanak. Mivel tegnap nagyon sok nyilvántartásba vétel történt a bizottság részéről, tehát 8-án születtek meg olyan nyilvántartásba vételek, amelyek megalapozhatták egyes jelölő szervezeteknek a listaállítást, ezért vélhetően a várt 4 jelölő szervezet a határnap utolsó napján, tehát szeptember 9-én 4 óráig fogja átadni a lista bejelentésére szolgáló nyomtatványokat a választási irodának, és az 5 órakor ülésező választási bizottság pedig vélhetően nyilvántartásba veszi a törvényi feltételek megléte esetén ezeket a listákat, ezt követően kerül sor ezeknek a sorsolására, a sorrend sorsolására. És a szerdai napon milyen sorsolás lesz, ugye akkor is lesz valamilyen? Igen, az már nem a Választási Bizottság feladata, hanem azt mi választási irodaként szerveztük meg, hiszen az önkormányzat ugyanúgy, mint az elmúlt években, közel évtizedben most is rendelkezésre bocsátja az ingyenes önkormányzati úgynevezett háromszög táblákat a város különböző pontjain. Választókerületenként 2 képviselőjelöltes és 2 polgármesteres táblát fog tudni biztosítani azon jelölő szervezetek jelöltek számára, akik ezt igényelték, és az ő felületeik sorsolására kerül majd sor szerdán. Vélhetően pénteken 4 óráig, reméljük, hogy az időjárás is partner lesz ebben, a vállalkozók ki tudja helyezni ezeket a
táblákat a megadott helyszínekre megfelelően, és onnantól kezdve lehetősége lesz arra a jelölő szervezeteknek, jelölteknek, hogy a rendelkezésükre álló felületeket szabadon használják. A választás után ezeket a táblákat az önkormányzat eltávolítja. Nyilván ők letakarítjuk és elraktározzuk a következő választásokra, ha majd lesznek, de reméljük, hogy ezzel megőrizhetjük a városnak azt a patináját és azt a szépségét, amit a plakáterdőtől megóva meg tudunk talán így őrizni, és vigyázunk rá. Bízom abban, hogy a jelölő szervezetek és partnerek lesznek ebben, hogy hónapokig vagy évekig ne kelljen még falragaszokat, illetve fákon vagy oszlopokon lévő plakátokat nézni a városlakóknak. Ugye beszéltünk a határidőkről. Vannak-e még egyéb határidők, amik fontosak és közelegnek, illetve a lakók, választópolgárok számára fontosak lehetnek? Hát talán két olyan kiemelt határidő van, ami általánosságban fontos lehet. Az egyik szeptember 26-án 4 óra. Ez két okból is fontos határidő. Az egyik a nemzetiségi névjegyzékre történő regisztrálás határideje ennek a választásnak a tekintetében. Tehát aki 2014. október 12-én nemzetiségi képviselőjelöltekre szeretne szavazni, annak szeptember 26-án 16 óráig meg kell tennie a regisztrációt oly módon, hogy nyilvántartásba vegyék. A módozatai ugyanazok, mint korábban ismertek voltak, tehát meg lehet ezt papír alapon is tenni, de azt hiszem, hogy Szentendrén sokkal elterjedtebbé vált már az online regisztráció, amit akár ügyfélkapun keresztül, akár a választás hivatalos honlapján keresztül egy pár perces cselekedettel meg lehet tenni. Továbbra is kérjük, mivel egészen magas még mindig az elutasítások száma, hogy az okmányaik alapján töltsék ki, mint akár papíralapú, akár elektronikus kérelemről beszélünk, és teljes körben töltsék ki a kérelmet a választópolgárok. Sóbosszúságtól kímélik meg magukat, mert sokan nem értik, hogy miért mennek vissza az elutasító határozatok. Mi nem tudunk ezen változtatni, tehát az elektronikus rendszer összeveti a központi névjegyzék adataival, amely a személyi okmányokban szereplő adatokat tartalmazza, és hogyha ettől eltérőeket írnak be, akkor sajnos nem tud mit tenni a helyi választási iroda kollégája, ki kell nyomtatni az elutasító határozatot, és ki kell küldeni. Egy tipikus hiba egyébként bármely központi névjegyzékhez benyújtott kérelemben a férfiak részéről, és ez itt most nemi megkülönböztetésnek tűnik, de a hölgyeknél teljesen természetes, hogy a név után van az a rovat, hogy születési név, és beírja a nevét. A férfiaknál is ki kell tölteni ezt a rovatot, mert ennek az üresen hagyása, hogy eset úgy érzékeli a rendszer, mintha hibásan töltötték volna ki. Tehát a férfiakat is kérjük, hogy ismételjék meg a nevüket még egyszer ennél a rovatnál is, amikor ezt kitöltik, mert ennek az elmaradása sajnos elutasításhoz vezet. Ez jellemzően egyébként inkább a papír alapú kérelmek tekintetében áll fenn. Az elektronikus rendszer azért ezt egy kicsit jobban segíti, ezt a kitöltést. Mostani választásnál van-e lehetőség mozgóurnát igényelni? Igen, a másik határidő, amit mondani szerettem volna, az az október 10-e, amíg a helyi választási irodánál lehet mozgóurnát igényelni. Ez nem annyira jogvesztő határidő, hiszen a választás napján a szavazatszámláló bizottságnál is van mód mozgóurnát igényelni, de a tapasztalatunk az, hogy a kérelmezők 95%-a ezt már előzetesen megteszi október 10-ig. Ezt kérelemnyomtatványon meghatározott esetekben lehet kérni. Segítjük az erre jogosultakat, vagy ebben érdekelteket, akár személyesen a választási irodán átadott nyomtatvánnyal, akár a honlapunkról letölthető nyomtatvánnyal, hogy annak értelemszerű kitöltésével, a kötelező adatok megadásával tudják igényelni a mozgóurnát még időben. Ha valamilyen ok miatt elmaradt ez, elfelejtették, vagy csak a választás napján, vagy azt megelőzően történt olyan eset, amely ezt életre hívta, akkor viszont arra kell nagyon figyelni, hogy mozgóurnát igényelni a választás napján csak 15 óráig lehet. Tehát addig be kell érni mindenképpen a kérelemnek
a szavazatszámláló bizottsághoz, mert egyéb esetben nem fognak tudni már később kimenni, és így sajnos a választópolgár nem tud élni a szavazati jogával. Itt egyébként mennyire szigorúak a szabályok, hogy ki igényelhet mozgóurnát, tehát ha valaki bizonyos életkor felett van, akkor automatikusan kérhet ilyet, vagy ezért valamilyen módon igazolni kell azt, hogy ő nehezen közlekedik? A bizottság nem ítélkező testület, tehát a kérelem valódiságát, valóságtartalmát nem fogja ellenőrizni, de csak azok kérhetik, akik mozgásukban korlátozottak, illetve gátoltak. Tehát lehet, hogy természetszerűleg egy bizonyos életkor után már nehéz elsétálni 2-3 kilométerre lévő szavazókörbe, de automatikusan az életkor beállta nem eredményezi a mozgóurna kérelemnek a helytállóságát, az inkább egészségi állapottól és mozgásában korlátozottságtól függ, mint életkortól, hiszen vannak nagyon-nagyon fit és nagyon-nagyon friss idős emberek is, akik nagyon szívesen és nagyon boldogan elmennek személyesen a szavazókörbe, hiszen mozgóurnázás esetén nem a szavazókörben, hanem a tartózkodási helyén tudja majd leadni a választópolgár a szavazatát, ahova a választási bizottság két munkatársa fog kimenni hozzá. És ugye még egy fontos kérdés lehet, ami a korábbi az Európai Parlament, illetve az országgyűlési választások esetében érvényes volt az átjelentkezés, de most, mivel helyi önkormányzati választásról van szó, lehetséges-e ez? Tehát lehet-e esetleg valaki kérheti-e azt valamilyen esetben, hogy átjelentkezéssel szavazzon? Nagyon szűk kör számára adott ez a lehetőség, tehát nem annyira nyitott jogintézmény, mint az országgyűlési választás tekintetében, csak és kizárólag azoknak van lehetőségük ezzel élni, akik a választás kitűzését megelőzően, tehát 2014. június 23-át megelőzően bejegyzett tartózkodási hellyel rendelkeztek a lakóhelyük mellett, és ez a tartózkodási hely még október 12-én is érvényes, és nem tudnak máshova átjelentkezni, kizárólag a tartózkodási helyként megjelölt címükre, a szerinti szavazókörbe, és ott is fognak tudni majd szavazni. Tehát ez nem egy általános lehetőség, csak kizárólag ilyen feltételek mentén adott. Ebben az esetben viszont annyi egyszerűsítés van, hogy ellentétben az országgyűlési képviselő választással nem egy kijelölt szavazókörbe kell a településen elmenni, hanem mindenkit abba a szavazókörbe fognak felvenni, amely a tartózkodási helye szerinti szavazókör, tehát oda fog tudni majd elmenni szavazni, nem kell külön emiatt máshova elfáradnia. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt nálunk, és elmondta ezeket az információkat, és további nagyon jó munkát kívánok. Köszönjük szépen a kollégák nevében is. Köszönöm Önöknek is a figyelmet, a viszontlátásra.